Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van ő. Úgyhogy vele is kezdünk. Lássuk, hogy mi az ő jelenlegi helyzete, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi szituációról. Energiát olvasok, és csak példákkal illusztrálom ezeket az energiákat. Úgyhogy kérlek, így nézzétek. Hogy van ő? Mit lehet róla tudni? Úgy tűnik, hogy egész jól érzi magát valamilyen szempontból. Lehetséges, hogy a családja, az otthona, ahol most ő van, ott viszonylag nyugodt a légkör, és most olyan, hogy most éppen nyugodt a légkör, és ezt kifejezetten élvezi, kifejezetten örül neki, bár az érzelmeit tekintve az nem egészen ugyanez a helyzet. Ott sokkal inkább azt látom, hogy ilyen fásultságot él meg, beletörődést, nem elfogadást, a kettő között óriási különbség van. A beletörődéssel ott van még bennünk a hiányérzet, úgy fogadjuk el a dolgokat, hogy közben a hiányérzet, a ragaszkodás az bennünk van. Úgyhogy ez a beletörődést és legyen így, ha már egyszer így hozta az élet. Nem azért legyen így, mert elfogadom, hanem mert így hozta az élet. És nem azért, mert megértem, hogy miért így hozta az élet. Ez nagyon nagy különbség. Na és akkor örvendezésre megkérdezzük, hogy mit lehet erről még bővebben tudni, mi történik itt. Mi történik itt? Nagyon sok mindenkinél azt látom, hogy a szívének kedves személy irányába nem tud annyi és olyan mértékű lépéseket tenni, ahogy ő azt szeretné, de itt van a mindent látó szem kártyája, úgyhogy ez azt jelenti, hogy nem rajta múlik, nem csak rajta múlik, pontosabban még hogyha a gondolataiban meg is fordul az, hogy akkor de jó lenne találkozni, de jó lenne menni jobbra-balra, csinálni ezt meg azt, mint azt néhányszor már kifejtettem, az égieknek azért ebben nagyobb beleszólása van, tehát hogyha mi nem azt az utat járjuk, amelyiket nekünk mondjuk megterveztek, és nem abba az irányba haladunk, egy másik útvonalon sem, amerre nekünk kellene menni, hanem éppen elfelé kanyarodtunk, akkor bizony ők megállítanak mindenféle dologban, és például így ebben a találkozásban is, vagy ezzel a személlyel összefüggésben is. És ezért aztán azt tudja ő is megélni, hogy sokkal kevesebb ez az utazás, a közlekedés egymás felé, mint azt ő szeretné. És akkor most a házra kérnék szépen, hogy mi ez a család, mi ez az otthon. Itt azt részletezik tulajdonképpen, hogy miért érzi azt, hogy most éppen egy kielégítő időszakot él meg a családdal összefüggésben. Lehetséges, hogy magában átgondolta azt, hogy mi az, amit ő vár ettől a családtól, átgondolta mi az, hogy azt, hogy mit szeretne ő tulajdonképpen, milyen lehetőségei vannak, és ebben a tekintetben arra jutott, hogy túl sokat nem várhat, ez a legjobb, amit ő kaphat az élettől. Ami nem azt jelenti, hogy így is van, egyszerűen ő csak erre jutott. Ebben bőven lehet kisítőség,
saját magának az alábecsülése, az alárendelődés, az áldozattá minősülés, tehát hogy azt fogadom el, hogy hát én nekem cipelnem kell ezt a terhet, meg az övét is, miközben nem ez a helyzet, és azért mondtam az előbb is, hogy nem az, hogy van itt, hogy elfogadta az élettől a dolgokat, hanem egyszerűen csak beletörődött, és ezek a lapok pont ezt támasztják alá, hogy veszteségeket, nehézségeket él meg, és azért, hogy ezt a lehetőleg kellemesebben átvészelje, ezért úgy tesz, mintha azok nem lennének, úgy tesz, mintha annak lenne naposabb oldala. Na és erről most az jut az eszembe, hogy számtalanszor találkozom azzal, hogy a pozitív gondolkodás. Igen, de amikor ilyen helyzet van, akkor ne gondolkodjunk pozitívan, mert például amikor, mondok egy olyan példát, hogy amikor az ember rákos lesz, mondom akkor ezt a példát, ami eszembe jutott, akkor nem az a pozitív gondolkodás, hogy nem gondolok rá, hogy nem beszélek róla, hogy nem törődöm vele, mert itt ezt csinálja, hanem az a pozitív gondolkodás, hogy azt mondom, hogy valamiért ezt mérte rám az élet, és lássuk, hogy mit lehet ebből kihozni a legjobbat. Én elfogadom, hogy ez így van, elfogadom minden velejáróját, például itt a rákos betegségnél maradva, azt is, hogyha ez a vég, de én ebbe, amíg lehet, addig a hitemet beleteszem, és én elhiszem, hogy ezután is van még élet. És itt nem ezt látszik. Tehát itt az életnek a nyoma nincsen ezekbe a gondolatokba, itt az előző verzió van, hogy agyon hallgatom, és azt hiszem, hogy akkor nincs. És ha belegondoltak, egy életünk során számtalan dologgal csinálunk így, hogy nem beszélünk róla, és akkor az úgy nincs is, de van. Csak visszük tovább, és halmozzuk az összes többi mindent, és ő még itt tart. Ezt nevezik máshol a szőnyeg alá söprésnek, és azért éli meg jól a pillanatnyilag az otthoni létet, mert a szőnyeg alá söpri ezeket a problémákat, a terheket, amit ő magára vesz, és szőnyeg alá söpri azt is, hogy őt bizony zavarja, hogy a szívének kedves személlyel nem találkozhat amennyit, mint ahogy itt is mutatják a lapok, de akkor a szomorúságra is kérek. Na hát igen, pont erről beszéltem, tehát a hazug gondolataival próbálja elnyomni magában azokat az elképesztően erős vágyakat, ami benne van, és ami távol tartja őt attól, akihez szíve szerint rohanna, és ezt még annak az árán is megteszi, hogy magában jó sokat kell ezen vitázni és küzdeni. Úgyhogy hát ez tökéletesen arról szólt ez most, hogy van ez a szeretett személy. Egy jó agyon pozitív gondolkodásilag lenyomja magát a mélységekbe, tehát innen önismereti útra indulni, az nem gyönge vállalkozás lesz, majd ő odaér, már pedig ha itt már közbelépnek az égiek, akkor előbb-utóbb oda fogják kényszeríteni, és az nagyon-nagyon nehéz lesz, hogy ő most már végre nézzen szembe a dolgokkal. De megnézzük akkor, mivel hogy megjelent itt a szívének kedves személy, hogy vajon te vagy-e az. És akkor erre kérünk szépen, hogy ez a szeretett személy mit gondol a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak. Lássuk, hogy milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan. Ennek a szeretett személynek. Vajon ő-e a szívének kedves személy, vagy milyen gondolatok vannak vele kapcsolatban? Hát úgy látom, hogy tengelnyi problémával küzd, beleértve azt is, hogy azt se tudja, hogy most mit csináljon, hogy jó-e az, hogy távol vannak, vagy nem jó az, hogy távol vannak, változtasson valamin, vagy próbálja
az akadályokat, a nehézségeket leküzdeni, vagy majd azok megoldódnak maguktól, és mindeközben pedig mélységesen sokat gondol rád, mondjuk így, tehát a mélyben, a tudatalattiában, pontosabban így fogalmaznám, és akkor a bíróra kérnék szépen még plusz információt, hogy mi ez a bizonytalanság, mi ez és a katonatisztre is kérek. No, hát azért így kiderülnek a dolgok, tehát amit mondtam, hogy nem akar szembesülni azokkal a dolgokkal, ami számára kedvezőtlen, amitől veszteségérzése lehetne, és ez már jó ideje így van, és pont ezért ott jelenik meg megint a mindent látó szem, vagyis az égieknek a lapja, hogy ezt már így nem lehet csinálni. Szóval amit az előbb is érzékeltem, az, hogy hamarosan elérkezik oda, hogy akkor kényszerítik arra, hogy nézz szembe az életeddel, és nézz szembe azokkal a dolgokkal, amiket itt hazudsz magadnak, mert amint látszik itt is, hogy a távolság az a hozzád, vagy a veled való találkozásra igencsak vágyik ez a személy, viszont ebben megakadályozza az a igazságtalanság, őszintétlenség, az igazságtalanságot úgy értem, hogy az igazságnak a hiánya, és az őszintétlenség, hogy hát tulajdonképpen nincs itt semmi látnivaló, itt csak az ő félelmei azok, amelyek ezeket a belső dolgait, belső problémáit generálják, nem is igazán erről van szó. Tehát ez a saját magát eteti ezzel a pozitív gondolkodással, amit az előbb is mondtam. Tehát, hogy nagyon, nagyon gyakran tapasztalom, hogy olyan helyeken alkalmazzuk a különböző tényleg jó módszereket, ahol nincsen helye, csak azért, mert csak úgy szoktam mondani, amikor én erről beszélek így a személyes konzultációkon, hogy az emberek megtanulták, nagyon sokan megtanulták a gimnáziumi és az egyetemi szintű spirituális és önismereti gondolatokat, viszont az alapokat, az általános iskolásokat meg nem. És ezért használják ott is az érettségihez kapcsolódó ismereteket, ahol pedig mondjuk a szózótáblához kapcsolódót kellene, vagy a szövegértést. Tehát amikor a probléma van azzal, hogy egy szöveges feladatot kell értelmezni középiskolában, akkor kiderül, hogy hát csak annyi a probléma, hogy mondjuk nem jól tanult meg olvasni, meg nem tanulta meg annak idején a szövegértést az olvasásban, de itt akkor már bekapcsolódik az is, hogy amikor az embernek egy ne gondolkozz tiltó parancs működik a fejében, mert ezzel a belső gyermeki sérüléssel érkezik felnőtt korába, vagy hát abban éli le, akkor bizony ezek a dolgok nem tudnak összeállni, nem tudnak egy kerek egészé alakulni, ráadásul ehhez hozzá kapcsolódik az is, hogy attól való félelmében, hogy kiderül, hogy ő ezt nem érti, és ezt szégyenként éli meg, ezért nem is mondja el, hogy ő ezt nem érti, és csak úgy használjuk ezeket a dolgokat, pedig nincs abban semmi, hogy most valamit nem értünk és megkérdezzük. Én kifejezetten úgy gondolom, hogy ez egy teljesen normális dolog, hogy az ember élete végéig tanul, és bizony nem tud mindent, és itt ez a személy, ez nem
nem így él, ő is ebbe a gyakori hibába esik, hogy úgy gondolja, hogy ha ezt követem, akkor ez így jó lesz, és akkor sikerül úrrá lennem a saját problémáimon, és akkor így nem fog már annyira fájni, meg hiányozni, nem úgy fogom megélni ezt a bizonytalanságot, hogy ezt a hullámvasutat, ezt az érzelmi hullámvasutat, és ő ezzel a gondolatsorral éli, vagy beéri pontosabban. Na és akkor megnézzük itt a halált, mert ezért ez egy jelentős változást mutathat. Mit jelent itt a halál, és egy újabb a kezdetet, igen. Egy újfajta kommunikációt, ami nem is aprózódik kell. Talán a múltbeli dolgaihoz hasonlatos mértékű lesz ez a kommunikációs változás, vagy amilyen módon megváltozik az ő kommunikációja, kiírek az irányába. Ebben még kérek kinek az irányába. Hát abba az irányba, hogy mi a jó számára. Hogy mi az, ami neki örömet jelent, mi az, amitől ő jól érzi magát, lehetséges, ugye itt azt mondtam, hogy ő itt mindent elnyom, mindent. Itt viszont azt mutatják, hogy azért ebben változás várható, na és akkor az ellenségre kérnénk szépen, hogy mi az, amivel ő milyen akadályokkal nem tud, nem akar szembenézni. Hát, amiben magába kellene néznie. Tehát itt a családjával, a családi hitrendszerrel kapcsolatos nézetei, nézőpontja, gondolatvilága, ezek azok, amelyekkel ő nem akar, nem tud szembenézni, bár itt azt mutatják a lapok, hogy azért sok esetben meg kell neki ezt élnie, és ez a mennyei segítők is ezen fognak dolgozni, hogy ő ezt bizony megtegye, és ebbe belekezdjen. És én is mindenkit erre biztatok, hogy a lelki üdvünk érdekében, és ez olyan nagyon nagy dumának hangzik, de valójában így van, ha minél többet kapcsolódom így a családi karmaoldásokon keresztül az égi segítőimmel, annál inkább látom és tudom, hogy mennyire erről van szó valójában. És ez nem duma, úgyhogy őt ebbe az irányba terelik, nagyon erőteljesen ezt lehet érezni, és neked nagyon nagy hatásod van erre, az ő életére ilyen szempontból. Nagyon nagy hatásod van, azt érzékelem. Na és akkor megnézzük azt, hogy akkor mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a néző iránt, mit érez iránta. Erre kérnék szépen, hogy mit érez iránta. Lássuk, hogy mit érez ez a szeretett személy a néző iránt. Hatalmas belső küzdelmeket. Nagyon értékes vagy a számára, és ha látjátok, az előbb is középre a lelkész jött ki, és most is, tehát veled kapcsolatban ő nagyon mély lelki kötődést él meg. Nagyon azt érzi, hogy valamit titeket nem is tudja, hogy milyen szinten, de összeköt. És ez időnként idegesíti, bosszantja, zavarja, nem tud vele mit kezdeni. Lehet, hogy ő még csak itt sincsen, például egy ilyen YouTube videókat nem szokott nézni, tehát semmilyen információja nincsen ezekről a láthatatlan világ dolgairól, és ezért egész egyszerűen ettől megzizzen időnként, tehát hogy nagyon nem tudja, hogy most akkor mi van.
ugyanakkor másik oldalról pedig ott van az életében egy harmadik tényező, és ez lehet meglévő kapcsolat, lehet családi kötődés, lehet hozott minta, hitrendszer, és annak a szövegelése, tehát hogy annak a hogy az miről szól. Például, tehát itt, amit mondtam, hogy érzi ezt a kettőtök között lévő mélységes mély kapcsolódást, amivel nem tud mit kezdeni, ugyanakkor meg például ott van az a hitrendszer, hogy mondjuk, ha ő párkapcsolatban él, hogy akkor a házasság holtomiglan tart, és abból nincs kimászás, mert abban a családban, ott úgy szokás, abban a közegben, ott nem lehet elválni, azért vannak még bőven ilyenek, és ez nagyon-nagyon egymásnak feszül az ő belsejében, az érzésvilágában, és ez még mélyebbre megy neki, mint ahogy egyébként az a szál, ami energiaszál, ami benneteket összeköt. Na és akkor itt megnézem a pénzre mit tudhatunk meg, miért vagy ilyen értékes az ő számára, vagy hogyan vagy értékes, mi az, amit ebből megtudhatunk. Hát nem az anyagiak tekintetében az egészen biztos, tehát nem anyagi értelemben vagy értékes a számára, hanem sokkal inkább úgy tűnik, minthogyha az ő belső gondolkodásvilágát, a belső lelki világát változtattad volna meg. Megmutattál neki olyan dolgokat, hogy mi az, hogy tisztának, őszintének lenni. Mi az, hogy nem hazudunk, és nem vagyunk képmutatóak a másik felé. Tehát ilyen értelemben egy nagyon-nagyon más mintát mutattál. Hát arról nem is beszélve, hogy a fizikai vágyak tekintetében elképesztően erős az ő vágya, és szenvedélye, és tüzessége, amit irántad érez, és ez megint ott van az energiaszálban, amiről itt beszéltem, hogy ő el se tudta korábban képzelni, hogy létezik ilyen, és hogy ezt nem lehet megszüntetni. Na de akkor nézzük a bosszúságot. Vagy legalábbis ő úgy érzi, hogy nem lehet megszüntetni. Hiába is próbálkozik ilyen felszínes dolgokkal, hogy megyünk bulizni, meg nyár van, és partizunk, meg haverkodunk az ismerősökkel. Ez így nem megy. És akkor is megy köztetek a kommunikáció, hogyha ezen az energiaszálon, hogyha így nem működik. És akkor ez az energiaszál, nagyon különbözőek egyébként, most arra jut eszembe, hogy nehogy azt gondoljátok, hogy itt most ilyen ikerláng, vagy ilyesmiről beszélek. Tulajdonképpen mindenki között létrejön valamilyen szintű energetikai kapcsolódás, akik, hát mondjuk úgy, hogy testi kontaktusba lépnek egymással, azok között ez működik. Csak az nem mindegy, hogy milyen alapon működik, van akinél csak ezeken a testi alapokon működik, és akkor azon a csakrákon keresztül, van akinél már a gyökércsakránál és a szakrális csakránál is kapcsolódik, és van akinél például a solar plexusnál, most nem jut eszembe, a naphana csakra, bocsánat, ez jutott eszembe, és például itt a borostyán az a naphana csakrának az erősítésére, vagy annak a frekvenciáját és adja át, amikor hordjuk magunkon ezt az ásványt, és a naphana csakrának az a legfőbb feladata, hogy ő
meghozza az összhangot a szellemi és a fizikai sík között, és így tehát egyensúlyi állapotot hoz létre, és ha ez nincsen rendben, akkor például, ahogy nála is, ilyen zavarok vannak, hogy nem az anyagiakkal van, tehát olyan módon kötődik hozzád, hanem szellemileg, viszont itt meg azt mutatják, hogy itt a fizikai síkon is nagyon erős ez a kötődés, viszont jó lenne, hogyha ez valamilyen módon kiegyenlítődne, és sok minden kell ehhez, többek között az is, hogy ezt ő tudja, hogy ez egyáltalán ilyen létezik, és akkor ezt hogyan lehet. És ez nektek is ugyanígy érvényes, hogy ti is tudjátok, hogy ez bizony ki kell egyenlíteni, mert az egyensúlytalanság az különböző, akár szervi problémákat is tud okozni. És akkor megnézzük, hogy ki ez a harmadik tényező, aki az ő otthonában van, amint mondtam. Hát úgy tűnik én nekem, hogy újra és újra előhozakodik azokkal a dolgokkal, amitől ez a szeretett személy a padlóra kerül, és maga alá kerül, és az önértékelését, mint ahogy az elsőnél mondtam, hogy ott az nagyon jött ki. Tehát nagyon gyakori, például most akkor arról beszélek, hogyha neki van egy párkapcsolata, nagyon gyakori, hogy a kapcsolatban élők 20-30, de akár 10 évnél is teljesen különböző irányba fejlődnek. És aki azt hiszi magáról, mert mindig mindenki azt hiszi magáról, hogy ő okosabb, mint a másik, és nincsen meg a belátó képessége, az bizony lenézi a társát. Még akkor is, hogyha ő tényleg sokkal tanultabb, akkor sem kellene, de ez nagyon gyakori, hogy lenézi a társát, és akkor innentől kezdve kialakulnak ilyen dolgok, hogy amit itt is, hogy a másiknak ezt a tudtára adja, és akkor innentől kezdve elkezdi az önmagát lekicsinyíteni, és ilyenkor szokott hogy ő helyre tudja állítani, akkor ő elkezd egy harmadik felet keresni, mert az a harmadik fél nem nézi le, ott megkapja az önbecsülését. Tehát itt most azoknak mondtam egy példát, akik ilyen kapcsolatban vannak állandó társként, ezek bizony nem segítik a kapcsolat helyrehozatalát, ha ilyet csinálunk. Úgyhogy itt ezt érdemes magunkban végig gondolni, hogy a másik személyt hogyan beszélünk vele, hogyan segítjük, támogatjuk, emeljük fel, és nem az a lényeg, hogy én hol vagyok. Nagyon nem. Az, hogy egy párkapcsolatban a mi hol vagyunk a kérdés, a helyes kérdés, mert ott mindig mi vagyunk. Ha nem ismerjük ezt a kifejezést, már úgy értem, hogy nem belülről érezve jön, akkor ott sosem volt párkapcsolat. De ez egy másik téma. És azt látom, hogy ő folyamatosan ki van téve ennek a vegzálásnak, amikor ő nem élheti meg a saját önbecsülését, a saját érzéseit, és ez problémát okoz. Viszont ami biztosan látható, hogy te vagy az ő szívének kedves személy, aki iránt mély vágyakkal van, és megmagyarázhatatlan energia szál van köztetek. Számára értelmezhetetlen és megmagyarázhatatlan ez az energia kötelék, de akkor megnézzük, hogy mihez kezd vele. Föl tudja-e bármire használni? Föl tudja-e bármire használni ezt a megmagyarázhatatlan köteléket a következő néhány napban, egy hétben? Mire vágyik ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban? Tesz-e irányába bármilyen lépést? Szóval a néző mire számíthat ettől a személytől a következő néhány napban, egy hétben? Arra vagyok kíváncsiak.
Hát akadályok bőven lesznek, a találkozás, a szenvedélyes örömök megélése útjában, de megnézzük, hogy ez elhárítható akadály lesz-e. És akkor az ellenségre kérnék szépen. Hát, hogy a gondolataiban vagy, az 1000%. Te nagyon, az is biztos. És az is biztos, hogy megint itt van az égiek közbeszólása a harmadik tényezővel, aki azt hiszem, hogy itt azzal kapcsolatosan neki nagyon-nagyon fontos karmikus feladata van, amit meg kellene oldania, addig ő nem tud szabadon tovább lépni, nem tud szabadon tovább fejlődni. És ez a karmikus teher, ez azt jelenti, hogy például a házasságban nem feltétlenül azt jelenti, hogy váljunk el. Ezt sokszor mondom, mert nagyon gyakran helyrehozható egy házasság, hogyha a nézőpontot megváltoztatjuk. Helyrehozható egy házasság, hogyha hajlandók vagyunk beszélni a másikkal őszintén, nyíltan. Nagyon gyakran tapasztalom a hármas kapcsolatoknál, hogy a kívülálló fél azért érdekesebb, mert azzal meg lehet osztani a gondolataimat. És miért nem osztom meg azzal, akivel már x éve együtt élek? Miért nem tudok az irányába nyitottabb lenni, és azt mondani, hogy meghallgatlak, elfogadom a véleményedet, és próbálom magamévá tenni. Ehelyett azt vizsgáljuk legtöbbször, hogy mi a baja neki. Hát neki semmi, nekem van bajom. Azért mondja el nekem, mert hogy nekem van bajom, szerinte. De akkor biztos, hogy lát valamit, amit őnek is kell foglalkozni, de nekem is. És itt ilyesmi karmikus teher lehet benne, hogy neki is, és a harmadik tényezőnek is, hogyha az egy olyan, ha az egy személy, akkor nekik mindkettejüknek lenne ezzel feladatuk, dolgok, és hát bizony itt azért akadályozó tényezőként az megjelenik, mert hogy itt van a halálnapja, ami viszont nagyon nagy változást igényelne. Tehát egy hatalmas feladatot. És akkor még nézzük ezt az örvendezést, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát azt tudhatjuk meg, hogy hát ezt senki nem akarja, senki nem akarja bevállalni, nem akar róla beszélni, nem akar tudomást venni. Igen, ez a mai világnak a legnagyobb problémája, hogy azt gondoljuk, hogy az, ahogy élvezzük az életet, hogy csak ezért születtünk, és sokan ezt is sugallják, pedig ez áll a legtávolabb a valóságtól, mint ahogy mondtam az előbb is, hogy a lelkünk fejlődése az elsődleges cél, és ezt lehet úgy csinálni, hogy emellett tényleg élvezhessük az életet. Csak a sorrend a lényeg, tehát hogy azért élvezem az életet, mert egyébként a lelki fejlődésemen dolgozom, és felismerem azokat a dolgokat, ami ahhoz kell, hogy fejlődjön a lelkem. Ahhoz felismerem azt, hogy nem az ego irányít, hanem a lélek is ott van a mindennapjaimban, és ezért aztán boldognak tudom megélni a mindennapjaimat is. És ez itt nagyon ez jön, hogy itt nincsen ezzel összhang. Emiatt aztán rengeteg belső küzdelem van azért, és még lesz is az ő életében is, mert próbálja elnyomni és elhallgattatni a belső hangokat, de azok nem akarnak. Tehát itt van. Gyakorlatilag, ha megnézitek, visszanézitek a videót, minden kérdésre kijött az égieknek a befolyása, a beleszólása, tehát amikor ennyire erőteljes, akkor nem tudunk csak úgy elhallgattatni a bennünk levő kétségeket, azt, hogy mit csináljunk és hogyan. Arról nem is beszélve, hogy a központi helyen a szenvedély
jelen meg, és akkor most arra kérnék szépen, hogy ez mit jelent. Hát tele van kétséggel és félelemmel, hogy mi történik, hogy nem találkoznak miközben, vagy nem találkoztok miközben ő mérhetetlenül vágyik a találkozásra, és ott ég benne az a elképesztően nagy vágy és szenvedély, és belső küzdelem, és karmikus feladat. Szóval van itt munka bőven, és továbbra is azt mondom, hogy ha ti dolgoztok magatokon, és mindegy, hogy milyen szintű energetikai kötelék van köztetek, az a másik személyre biztos, hogy hatással van, és biztos, hogy tudtok segíteni neki. És az az előnyötök megvan, hogy itt vagytok, és hallgatjátok, és semmi más nem kell hozzátenni, csak imádkozni, de nem a varázsló imát elmondani, hogy ezt csináld Istenem, vagy azt csináld Istenem, hanem csak annyit, hogy segíts abban, hogy azt csináljuk, amit kell. Nem függetlenül attól, hogy bármi, hogy mi az, amit kell csinálni, ez a lényeg benne. Hogy ne határozzuk meg, hogy mit kell, mire vagyunk, mit akarunk tőle, csak annyit, hogy elfogadjuk, legyen meg a te akaratod, és ezt úgy őszintén, mert nagyon sokszor ezt a legnehezebb kimondani, illetve nem kimondani, mert azt mindenki mondja, de úgy megélni. Tehát, hogy mondjuk, elmondjuk az imát, hogy legyen meg a te akaratod, és akkor másnap történik valami, és akkor azt mondjuk rá, hogy de hát ez meg minek, ez hogyan, miért jött ez így, tehát én ezt nem akarom, ez így nem jó, pedig lehet, hogy az a legjobb, ami történhet velünk, mert ahelyett csak egy rosszabb választás lehetne, de ilyen módon utasítjuk el, ezt, ha ilyen történik, akkor azt lehet erre mondani, hogy elfogadom, hogyha ez a te akaratod, Uram, ez a következő az, amivel legyen meg a te akaratodat lehet elfogadni, hogy utána nem kezdem el kritizálni, hogy én ezt nem akartam, meg ne így legyen, meg már megint ez történik. Szóval ilyen kicsit hosszabbra nyúlik ez a dolog, de én csak biztatni tudok erre mindenkit, mert én nekem nagyon működik, és akik tényleg belevágtak ebbe, ilyen módon élni, azoknál mindenkinél működik. Nagyon hamar megmutatkozik az, hogy mennyire segítők az égiek. Nála is azok lennének, mert látszik, csak ezt kérni kell. Köszönöm, hogy itt voltatok, és köszönöm, hogy megnézitek a videót. Ha megírjátok a kommentben a véleményeteket, azért is hálás vagyok, és köszönöm a lájkokat és a feliratkozást, mindegyiknek hatása van abban, hogy minél több mindenkihez eljussanak a videók, és talán nekik is mond valamit, vagy talán nekik is segít egy mondat, amit éppen kihallanak belőle. Ezzel tudtok nekik, mindenki másnak is segíteni, meg nekem is segíteni, hogy minél több like, komment és feliratkozó van a csatornán. És ha úgy gondoljátok, hogy ezekről, amiket itt most érintettem témát, erről beszéljünk, akkor azt a leírásban van az elérhetőség, azon tudtok megkeresni. Lehet kérni a családi karmaoldást, mert nagyon-nagyon-nagyon-nagyon különleges dolgok derülnek ki, hogy miért éljük úgy az életünket, ahogy, és meg az anyukánk, meg a nagymamánk miért úgy élte, és mi is miért vagyunk olyan kapcsolatban a szülőkkel, szóval ezek ott mind-mind kiderülnek, hogy sokkal több van emögött, mint amit mi gondolunk, úgyhogy teljesen olyan, mint egy családállítás, azt leszámítva, hogy kevésbé veszélyes, és szerintem legalább annyira eredményes és hasznos, és sok mindent meg lehet tudni arról, hogy mi történik a háttérben, és mellette oldódnak az emberi érzéseink, és a családunknak a dolgai.
Köszönöm, hogy itt voltatok, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!